Na. Szerintem itt az elején úgyis mindenkire szükség van, úgyhogy ezt a macskát meg is győzzük gyorsan, legyen a barátunk. Lehet, hogy egy kicsit túl rámenősek voltunk, keresünk egy másikat. Ő is a barátunk akar lenni, azért jött, meg akar minket ölelni, láttátok? Na még egyet. Gyere. Nope. Ó, rohagy meg. Jó. Nagyon jó, most már 2 is van, lehet őket pároztatni. Most már tudok lerakni még egyet? Nagyon jó. Csináljál bundát most. Jó. Talicskát lehet vinni? Nope. Szarjáték. Nem lehet vinni a talicskát. Nem én voltam. Tedd már. Jó. Szuper. Azt néveded szét a kádat? Hülye vagy? Jó dolgában már nem tud mit csinálni. Ó, azt hittem el lehet dobni. Na várjatok, még egy explozív barrel. Szerintetek megpróbáljuk? Run. Itt a kastélynak szíve van, nem pedig... Furcsáltam is volna a kandallót, mert a vámpírok az annyira nem élik. Itt semmi sem kedves, csak az idős Szabó néni. What? Mikor szívod a vért, bolegérre tudod megszakítani, ha nem akarod felülülni. Igen, az megvan, köszi. Hard to Sieve, igen, de ebben a gameben nem tudom, mire gond. Tudod, kivel szórakoztál? Kedves és jóságos, még vére sincs, hogy kiszívjam. Gyere csak ide, Bambi. Csontmág a bőr, az mindig jól jön. Vixi farmot kéne letenni. Vagy ilyen nancsot. Jó, le lehet. Féltem, hogy nem lehet majd letenni. De itt ez csodálatos lesz. Kérdés, hogy merre nézzen a... Elmennél onnan? Köszönjük. De takarodj már innen. Na. Jó, kell egy repair bench, kell egy Palgear workbench. És nem fogja. Ezeket a rohadt pingvineket. Ilyet össze tudjon? Hányas szintű vagy? 14-es. Nézzük meg, hogy mennyit sebzünk rajta, ez tök menő lenne. Ready. Fight. Szerintem megbeszéltük, hogy ezt nem erőltetjük. Jó, szia! Nem úgy gondoltam. Hello! Jézusom! Szület minket, engedj már el. Nem úgy gondoltam. Jézusom! Meg leszünk répázva, gyerekek. Követ a teljes élővilág. Menj már innen! Áó! Segítség! Abuzál az élővilág. Úgy tessék János, azt például sárkánynak úgy is jó.
Hülye vagy? Hagyd már abba. És meddig fog ez még követni? Így nem is lesz, de annyira még nem érdekel, hogy emiatt küzdjek. Nem akarok leugrani, mert... Ja Istenem már! Mónika! Idegállapotban vagyok. Hol van itt egy rohadt teleport hely? És itt is csak valami ezt nem oda föl kéne jutni valahogy. És komolyan? Na ezért döntöttem úgy, hogy nem vagyok hajlandó ugye azt beállítani, hogy nem veszítsek el semmit. Most úgy megölném magamat, hogy hazateleportáljak, de azért nem vagy, hashtag nem vagyok ideges, igen. Hashtag nem vagyok kicsit se idegbeteg állapotban, és nem robbanok föl mindjárt. Mert óriási kört kell tennem, hogy egy teleportponthoz visszajussak. És egyszerűen nem vagyok hajlandó. Na. Ja, közben meg ezek eltűntek, nem baj, belefullasztom magam a vízbe. Mondd, hogy bele tudok fulladni a vízbe. Nem tudok meghalni, nem igaz! Most megpróbálom amúgy meghalni, azon dolgozok, csak nem olyan egyszerű ebben a játékban, csak akkor, amikor nem akarsz. Könnyű. Elegem van. Nem fogok tudni meghalni se. Annyira béna vagyok, hogy még meghalni se tudok. Most is van az... Dismount gombot. És miért kell ilyen nyomvatartósnak lenni? Miért nem... Most azonnal abba hagyom? Nope. Az implode is meg lett, úgyhogy ezt meg ki tudjuk próbálni. Nem nagyon akartam. Az Vixi? Gyertek csak. Nem jó! Ne! Nem! Nem jó! Most már tudom, mit csinál az implode. Jó. Az ott mi? Mit láttál? Mit tudom én? Jaj, logikai játék? Nem, csak... jó, hát ez... logikai játék, de szerintem már 2 évesen sikerült volna megoldani. Na, ezért jöttem ide, igen. Oh no, oh no, oh. Hogy forgatjuk el? Ja, ott, aha. Ez volt a logikai... Nem. Micsoda fejtörő! Hey, goodbye!